Na hát sziasztok srácok, én Minó vagyok, és ebben a mai videóban trükköket fogunk tanulni a Stumble Guys-ban. Legendary blockdash fogunk menni, én pedig kontrollerrel fogok játszani, szóval észrevehető lesz valószínűleg, hogy kicsit jobban fog menni, de nem is húznám tovább a szót, kezdjük is el! Szóval srácok, itt is vagyunk az első körben, ahol a középső clutchot fogom beadni, nem ilyen kicsi falnál, ahol álltunk, vagy 5-en, azért jöttem most el. De itt be is adom. Ezt megpróbálom még egyszer, hogy tuti biztosak legyetek benne, hogy ez menni fog. Ezt igazából már régebben is meg tudtam csinálni, kontrollerről legalábbis. Úgyhogy nézzük a kövit, ami az oldalt clutch lesz, tehát ugyanaz, csak oldalról. Jaj, én élek egyedül a csapatból, úgyhogy újraélesztek gyors egy-két embert. Meg ezt még azért nem tudom átklácsolni. Na, és innentől mehet az oldalt clutch, hogyha itt. Hát jó, akkor a kövi körbe jön az oldalt clutch. Itt is vagyunk srácok a következő körben, ahol még mindig az oldalt clutch lesz, ha ez nem tol le. Tehát még mindig az oldalt clutchot fogom gyakorolni. Aj, ne, itt egy rugás most jól jött volna. Telefonon be tudtam volna még adni. Hát ilyen az, ha valaki nem figyel, mindegy, még egyszer újraélesztenek, aztán, hogyha egyszer beadom, még az igazából megadjuk, mert egyszer már beadtam. Úgyhogy igen, itt is vagyok, és nem ennél a falnál, mert ennél még lesz. Ennél a falnál be is... Ezt nem láttátok, jó? Tehát, hogy ez nagyon-nagyon szégyen volt. De nem baj, mert következőnek be fogom adni. Nem beszeretném, be fogom adni, srácok. Ez így működik, hogy be fogom adni a clutchot. Jó hit vagyok. Hát nem ennél. Köhöm. Ne. Fú, azt hittem már, hogy vagyok olyan béna, hogy kiugrok. De ez nem így van. Úgyhogy itt clutcholunk egyet. Oldalról. Ne, itt is egy rugás. Aj, hozzászoktam már telefonon, hogy rugással adom be, aztán van ez így. De hát itt átjöttem, úgyhogy semmi vész, még a többit, hogyha majd jön olyan falrészek lecsolom. Ezt a kört megnyertük, nézzük a kövit. Szóval srácok, itt is vagyunk a kövi körbe, még mindig az oldalsó clutch-sal, mert nagyon hozzá vagyok ezek szerint szokva, hogy a rugással még megmenthetem, de be is adtam. Jó, próbáljuk meg még egyszer. Jó, be is adtam. A következő trükk pedig most nem fogom megmutatni, meg amúgy sem megy valami fényesen, de az, hogy itt eljövök a fal mellett. Csak hát ez még rosszabbul megy, maradjunk annyiba. Úgyhogy megvárom, még újraélesztenek, aztán jelentkezem. Szóval srácok, itt is vagyunk, az előző körben nem voltak képesek újraéleszteni. Hát az a helyzet, hogy ezt a trükköt nem tudom, hogy kéne elkezdeni egyáltalán. Tehát így jövök és így lendületbe, de amint kiugrok, már kéne is visszahúzni, de hát ez nem olyan egyszerű, nem tudom. Fogalmam sincs őszintén, hogy kéne beadnom. Ez volt az a trükk, amit egyszer tök véletlenül beadtam nemrég, mikor gyakorolgattam billentyűzettel és egérrel a játékot. És így tök véletlenül beadtam, mert repültem a lézerbe, aztán hát így jött össze. Elmegyek! Ne! Szóval srácok, itt is vagyunk, új kört kellett indítsak, ugyanis valamiért botok mellé dobál be, és hogyha én kiesek egy ilyen siralmas módszerrel, ahogy most én csinálom, hogy a lézerbe kiugrok, akkor botok vannak, és ők meg nem igazán tudnak túljutni a nehezebb akadályokon. Már csak az ugrálós akadályokon se. Most például van legalább egy nem bot nálam, de attól függetlenül az előzőben elég zavaró volt. Na szóval hát, mint láthatjátok, én próbálkozom, de láttam olyat is, mert néztem nemrég videót, hogy úgy csinálják, hogy egy ugrásból, és akkor így jönnek vissza. Én is így jöttem be nemrég, amikor véletlenül csináltam, hogy ugrottam, és ugye el tudtam menni a fal mellett.
Na de most se a földről, se ugrásból egyszerűen nem lehet. Nem lehetséges számomra most, úgyhogy... Hogyha... Tehát, vagy túl előbb húzom vissza, vagy túl későn. Ne! Szegény folyamat újra kell éleszem, mert egyszerűen... Nem. Még ha egy fal mellett el is tudnék menni, pont akkor, amikor dupla fal van mellesleg, akkor a másodiknál már nem tudok. Ja. Azt akartam mondani, hogy akkor ezt még nem, tehát ennél nem próbálkozok, hanem átmegyek, és ezzel is segítem a csapatom, de hát így már mindegy, nézzük a következő fordulót. Itt is vagyunk. Hát én még mindig nem adtam fel, de hihetetlen, hogy nem engednek oda. Megpróbálom erről az oldalról, és erről sem sikerül. Nem, hihetetlen, szerintem klácsot gyakorol, vagy nem tudom, de Jó, próbálkozok egy kicsit a másik oldalról. Nem, nagyon kihúzom, egy kicsit ki kéne engednem. Nem. Vagy nem tudom. Srácok, most egy kicsit próbálkozok, aztán sikerül jelentkezem. Beadtam, srácok, azt láttátok? Mekkora kő esett le a szívemről. Már nagyon sok ideje próbálkozom. Fú, és azt hittem, hogy most sem fogom egyébként beadni. Fú, már annyi ideje próbálkozom. Még egyszer megpróbálom, aztán... Hát nem sikerült. Fú, srácok. Fú. Ez most nagy kő esett le a szívemről. Újraélesztenek, aztán... Vagy nem. Miért a következő körben az utolsó trükk lesz, aztán szerintem ennyi pont elég volt mára. Szóval, srácok, most, hogy a fal mellett elmenés nagy nehezen sikerült, az utolsó trükkünk a falon átbagolás lesz. Ami nagyon nagy szerencsén is múlik. Jó, nem annyira nagy, de azért kell hozzá egy kicsi. Egy icipici, úgyhogy hát próbálkozok. Ezt így direkt nagyon ritkán szoktam beadni, de szoktam, csak azt mindig véletlenül. Nem úgy, hogy most akkor ezt megcsinálom, hanem tök véletlenül beadom. Nekiugrok, így, na most ez sikerült mondjuk pont, nem így, de hogy nekiugrok a falnak, és akkor véletlen átbagolok, ilyen szokott lenni. Most ezt próbálgatom még egy kicsit, még van 5 lehetőségem megpróbálni. 5-6. Most valaki fejéről pont felugrottam. Jaj, a csapatomat újra kéne éleszem. Ja, így. Na hát egyszer beadtam, hogy igazából már csak tényleg a gyakorlás kedvéért csinálom, hogy gyakoroljak is egy kicsit. Jaj, ezeknél a falaknál nem kéne kockáztatni. Mindegy, ezeknél a falaknál, milyen dupla fal, ezeknél inkább nem kockáztatok, mert itt még ráadásul nehéz is. Ja, itt vagyok! Nem láttam magam. Tehát, hogy ezeknél a falaknál, ezeknél a dupláknál még ráadásul nehéz is. Úgyhogy, hát innentől meg ilyen nehéz akadályok lesznek. De nekem meg nincs pajzsom. Ne, Amir, kérlek, Amir Prime. Viszed, nyugi. Mindegy, srácok, majd jelentkezek, ha újraélesztettek. Itt is vagyok igazából. Na, itt is vagyok, srácok, közben újraélesztettek. Úgyhogy tovább is jutottunk, ott még gyakorolgatom ebbe a körbe, aztán a kavi videót még ezen a héten hozom, ugyanis most jó sokat kellett várnatok erre a videóra. De azt így már most letisztázom, de még a videó végén elmondom részletesebben. Szóval, srácok, itt is vagyunk, én még mindig a falon átbágolást gyakorlom, többiek meg még mindig túlélni próbálnak. Hát nem is tudom.
Nem tudom, hogy mi a titka. Azt tudom, hogy oda középre kéne a kereszt, de volt olyan, hogy ide telibe a kereszt mellé ugrottam, és úgyis átdobott. És itt telibe látszódott, hogy így nem a kereszthez ugrottam oda, hanem egy blokk, két blokk közé. És úgy meg beadtam, úgyhogy nem tudom. Nem is tudom, hogy hogy kéne. Mondjuk nyilván a kereszthez próbálok ugrani, mint mindig. De hogy értitek most azért... Na, most egyszer beadtam, arra büszke vagyok, de az még nem elég, no. Itt átmegyünk. Jaj, közben falon átbaggolást kéne gyakoroljam. Úgy van, srácok, be fogom adni. Még egyszer legalább. Tuti vagyok benne, tuti biztos, hogy be fogom adni. Nem pont így, meg itt. Na, mindegy. Most teljesen komolyan véve be fogom adni. Nem biztos, hogy még például most, de azért be lesz adva, nyugodjatok meg. Nem sokára. Clutch. Közben azért vagyok csöndben, mert koncentrálok, nem azért, mert nem tudom. Ne, robbants már be mellettem, saját csapattársam akar megölni. Tehát ezt mondja már el nekem valaki, hogy az miért jó, hogy ott áll mellettem a csapattársam, és felrobbantok egy bombát. Ez miért? Tehát, hogy... mindegy. Júj. Hoppá! Fú, azt már nagyon azt hittem nem lesz meg. De meg lett. Nem teljesen. Ne! Mindegy. Szóval srácok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. És mint említettem már, ezen a héten hozni fogom biztos a következő videót. Ha van bármi gondolatotok, írjátok le nyugodtan erről a videóról is. Azt is írjátok le, hogy mit szeretnétek látni, mi legyen a következő videó. Ha tetszett, akkor írd meg azt is nyugodtan, ha nem tetszett, írd meg azt is nyugodtan. Szívesen fogadom a kritikát. Na de köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok srácok!